Kako vam je bilo kaj všeč vozilo Svarun? Smo vas morda prepričali, da bi tudi vi kupili taka vozila? A járműnek a megtekintése után nem merült fel annak az ötlete, hogy esetleg a Magyar Honvédségbe beszerezni a technikát. A Magyar Honvédségnek is tervében van új technikai eszközök beszerzése. Mađarska vojska načrtuje tudi nabavo novih tehničkih sredstev. Nem titok, 2016-ban mi szeretnénk lecserélni a hasonló típusú eszközeinket. Ni skrivnost, nobena skrivnost, da bi leta 2016 mi tudi želeli zamenjati naša podobna tehnička sredstva. És ahhoz nyilván keressük az akkori pillanatnak megfelelően a legjobb, a legkorszerűbb, legmodernebb eszközt, amit természetesen anyagilag a Magyar Köztársaság is fel tud vállalni. In seveda iščemo tisto tehniško sredstvo, ki bo v tem času najbolj moderno in seveda najbolj poceni, ki ga lahko dovolimo sami sebi, da ga kupimo. És azért mondom, hogy nehéz helyzetben vagyunk, mert ezek a képességek, ezek nap mint nap fejlődnek, modernizálódnak, korszerűsödnek, és nehéz a döntés, mert mire a döntés meghozza az ember, addigra lehet, hogy a piacon már megjelent egy korszerűbb, egy modern. Smo pa v precej težki situaciji, ker, kot sem že rekel, ta sredstva iz dana v dan postajajo vse modernejši in mogoče se zgodi, da dokler mi prinesemo kakšno odločbo, da se nekje pojavi že nekaj modernejšega. Ha most kellene igent vagy nemet mondani ennek a beszerzésére, akkor most igent mondani. Če bi pa danes moral reči ja ali pa ne, ali bi kupili to sredstvo ali pa ne, bi pa rekel ja. Köszönöm szépen. Najlepša hvala. Hvala lepa. Hvala. Hvala generala.